Ne mondjátok, hogy a haza nagyobbodik. A haza? A haza egyenlő volt mindig, ezer év óta már is mindig az marad, mert nem darabokból összetákolt darab. Egy test a mi hazánk, eleven valami. Nem lehet ez csak úgy toldozni, vagdalni. Máskor is hevert már elkötözött tagokkal. Zsibbattan alélt a balga erőszakkal. De mihelyt fölenged folytó köteléke, futni kezd a vér elapadt terébe. Visszakapta, amit soha el nem vesztett. Nagyobb nem lett avval, csak egészségesebb. Lám, igazi országunk visszatérkezünkre, bár a világ minden fegyvere őrizze. Mert erős a fegyver és nagy hatalmasság, de leghatalmasabb mégis az igazság. Útja, mint a Dunánk, és csillagok útja. Nincs ember, aki azt torlaszolni tudja. Él a nagyisten, és semmi sem egy kárba. Magyarok se lettünk pusztulni hiába, hanem példát adni valamennyi népnek, míg görbék s biztosak pályái az égnek. Ebből tudhatod már, mi a magyar dolga, hogy az erős előtt meg ne hunyászkodna. Erős igazsággal az igazság ellen. Így élj. S nem kell félned, veled már az Isten. Kelnek a zsarnokok, tűnnek a zsarnokok. Te maradsz, te várhatsz, nagy a te zálogod. Zsibbad a szabadság, de titkon bizsereg. És jön az igazság. Közelebb, közelebb. 1920-ban ez a nap volt az, amikor széttépték nemzetünket, darabjaira hullott szét, a gyász napja lett ez a magyarok számára. 90 évet kellett várnunk arra, hogy a hajdan kiölt összetartozás érzése újra teret kapjon, csírájában ugyan ott volt a magyar szívekben, de nem volt olyan erő, aki azt összekapcsolja. 2010 óta, június 4-a azonban nem csak a gyász, a fájdalom napja, hanem az összetartozásé is. Jól szemlélteti június 4-e e kettőségét az itt álló emlékmű, mely híven tükrözi, ugyan apró darabokra törtünk szét, összefogva mégis egyek vagyunk. Kicsi népünk küzdelmes időszakot élt már meg. Móricz Zsigmond így fogalmazott. A magyarság a történelem folyamán 5 krisztusi sebet kapott. Muhi, Mohács, Kismajtény, Világos és Trianon. Muhinál a napkeleti barbárság indult leszámolásra a nyugati kultúréletet élő népek ellen. Mohácsnál a délkeleti, Világosnál az északkeleti államóriás jelezte hatalmát Európa felé, míg Trianonban nyugat könyörtelenül leszámolt ezer éves védőjével, ki fegyvertelenül állott bírói széke előtt. A sebek mindegyike önmaga halálos lehetett volna, de a magyarság túlélte ezen 5 sebet, nem vérzett el, köszönhette mindez szívós életerejének, annak a tenni akarásnak, magyaros találékonyságnak, mely történelmünk egyik legfájdalmasabb eseményét követően is lehetővé tette, hogy a nagyhatalmak, s olykor az idegen szívű belső erők által gördített akadályok ellenére is képesek legyünk összefogni, összetartani, még a határokat átívelve is. A pártállami időben a hivatalos Magyarország úgy tett, mintha határon túli magyarság nem is létezne, a táncházakban azonban teletorokban énekelték az erdélyi mezőség, vagy a moldvai csángok nagyon is létező dalait, ezzel is ébren tartva a nemzeti összetartozás tudatát. Szétdarabolásunkat követően nagy kihívásokkal kellett szembenéznünk, míg hazánkban otthonra találtak a nemzetiségek, addig sokszor csak tétlen szemlői voltunk, a határon túrekedt honfitársaink megmaradásáért folytatott küzdelmének. A kapocs,
A nemzeti összetartozás tudata azonban mindig erőt adott, annak ellenére, hogy a történelem fintora szétszabdalt minket, mi mégis összetartozunk, hogy a biológiai test felépítésében a szív nem választható el a fejtől, a lába kéztől, ugye egy nép tagjai is csak mesterségesen különíthetők el egymástól, végérvényesen elszakítani őket egymástól sohasem lehet. Az első virágháborút lezáró úgynevezett versailles-i washingtoni békerendszer részeként aláíratták a magyar delegációval a békeszerződést a Kis Trianonnak nevezett palotában 1920. június 4-én. Ezzel a békediktátummal Magyarország elvesztette területe jelentős részét, a lakosság száma pedig mintegy 10 millió fővel lett kevesebb, de elvették tőlünk az összetartozás érzését is. Erre az eseményre emlékezünk ma, a Trianon emléknapján. A trianoni békediktátum kedvezményezettjei eként vélekedtek a békekonferencia utáni években. Maniu, román miniszterelnök, az erdélyi románok vezére az 1920-as évek végén kijelentette. Az úgynevezett magyar elnyomás alatt nekünk, erdélyi románoknak jobb dolgunk volt, mint most. Hlinka, szlovák nacionalista, a legnagyobb Tóth párt vezére 1925. június 4-én kijelentette. Mindannyiunk lelkében lobogjon a magyar haza emléke, mert az ezeresztendős magyar uralom alatt nem szenvedtünk annyit, mint a cseh uralom 6 éve alatt. Stipics, a magyarországi szerbek vezére 1925-ben röpiratban tette közhírré. Az elmúlt 6 esztendős jugoszláv uralom a mi szerbjeinkben kiváltotta a régi magyar uralom iránti vágyakozást. Tisztelt emlékezők! Kétségtelen, megkérdőjelezhetetlen azonban a legnagyobb veszteség a magyarságot érte. Nagy csapás volt ez számunkra, talán a legnagyobb döfés, de mi itt vagyunk, s megtaláltuk a 21. századi megoldást arra, hogy újra együtt éljük meg e napot. Megtaláltuk annak ellenére, hogy a közelmúltban sokan nem is tudtak erről a napról, mert nem engedték, hogy tudjanak. Aztán futólag tudtak róla, de nem tudtak vele mit kezdeni. Évekig csak gyászként éltük meg, félálborcra engedtük a lobogókat, s hallgattunk történelmünk e sötét időszakáról. 2004. december 5-én még győztek azok, akik nem értették Trianont, akik önös és nemzetközi politikai érdeküket előbbre valónak tartották, mint saját nemzetüket, ők voltak a megosztás, a múlt emberei. Fájdalmas volt ez a győzelem, mert a népszavazás előtti kampányban Magyarország akkori kormánya fordította saját nemzetét, saját nemzete ellen, újból feldarabolva a magyar emberek összetartozás tudatát, ellenségként kezelve az erdélyi, a vajdasági, a felvidéki, a kárpátaljai magyarságot. Győzedelmük azonban csak pillanatnyi volt, a nemzetünket ért 6. szúrásból mi fölálltunk. Nem sikerült az ékverés a határon túli és az anyaországi magyarok közé. Mi hozzáláttunk az évtizedes sebek begyógyításához. A 2010-ben bekövetkezett fordulat első lépéseként döntöttünk a magyar állampolgárság megadásának megkönnyítéséről. Az összetartozást ugyanis nem az ország fizikai határai jelentik, nincs külön magyarországi és külön határon túli magyar érdek, közös érdekeink vannak, büszkén vallhatjuk magunkat együtt magyarnak,
és őszinte tisztelettel, szeretettel fordulhatunk egymás felé, és nem egymás ellen. Majd 2010. június 4-én hatályba lépett az a törvény, mely június 4-ét a Nemzeti Összetartozás napjává nyilvánította. Az országgyűlés a törvény elfogadásával kinyilvánította. A több állam fennhatósága alá vetett magyarság minden tagja és közössége része az egységes magyar nemzetnek, melynek államhatárok feletti összetartozása valóság, és egyúttal a magyarok személyes és közösségi önazonosságának meghatározó eleme. Büszke vagyok arra, hogy e törvény megalkotásában részt vehettem. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! 94 évvel ezelőtt ugyan meghúzhatták a határokat, elvehették erdélyi hegyeinket, bányáinkat, összekötő vasútvonalaink nagy részét, a felvidéki párciumi városainkat, elvehették a bánáti termőföldeket, ősi őrvidéki várainkat, szétzilálhattak egy virágzó gazdaságot, magyarságunkat azonban nem tudták megtörni, az ott él közös anyanyelvünkben, benne van minden egyes népdalunkban, népmesénkben, melyet minden magyar édesanyja megtanít gyermekének, a felvidéktől a délvidékig, Kárpátaljától, Erdélytől az őrségig. Most ezt az összetartozás tudatot most már nem veheti el tőlünk soha senki. Idén május 25-én épp ezt bizonyítottuk be Európának. Megmutattuk a magyar nemzet egységét. A kijutott magyar képviselők között vajdasági, felvidéki, erdélyi magyarok is helyet kaptak. Városunkban e napon ezidáig a komlói erdélyi kör szervezésében került sor megemlékezésre, köszönet fáradtságos munkájukért, helytállásukért. Örömömre szolgál, hogy mostantól ez a nap is a városi ünnepek közé került, a város a mai emlékmű avatással átveheti a stafétát. Nem tagadom, hogy ehhez az emlékműhöz, amelyet most felavatunk, én is, épp úgy, mint sok más ember a jelenlévők között, személyes kötődést érzek. Én hittem abban, amikor a létrehozásáról döntöttünk, hogy mi, komlóiak is képesek vagyunk városunkat új értékkel gazdagítani. Büszkeséggel tölt el, hogy ez az emlékmű széleskörű összefogás eredményeképp épült meg. Köszönet a magánszemélyeknek, vállalkozásoknak, külön köszönet Balogh Zoltánnak, az emberi erőforrások miniszterének, akik támogatásával valósult meg a művész által megálmodott alkotás. Köszönöm azoknak a közmunkásoknak is, akik szépé varázsolták a környezetet, igényes munkájukkal hozzájárultak a lenyűgöző összhatáshoz. E széles összefogással méltó folytatóivá váltunk a 2010. június 4-én elindított kezdeményezésnek. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ne azt keressük egymás szavai közt, amivel nem értünk egyet, hanem ragadjuk ki azt, amiben egyetértünk, mert csak így tudunk egységet alkotni. Gondoljunk mindig arra, hogy nincs a világon egy család, ahol ne lennének külön vélemények. Ez azonban nem jelenti azt, hogy nincs a világon egyetlen család, amely ne lenne egységes. A vélemény a szabad egyéniség joga. Az egység megtalálása pedig az egyén fegyelmezettségének a törvénye. Legyünk tehát olyan magyarok, akik méltók vagyunk a magyar történelmi múltra, nem csak szellemben erősek, de lélekben is.
Nem csak sportban kiválóak, de szellemi és lelki fegyelemben is. Legyünk egy akarat, egy cél, és biztos vagyok abban, mint ahogy önök is biztosak abban, ha mélyen a lelkiismeretükbe néznek, hogy mi magyarok, ha egyszer összefogunk, itt a szabad világon nincsen a pokolnak az a hatalma, amelyik megbirkózhatik velünk. Tanácsolta Vas Albert. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, az emlékművet József Attila soraival adom át a város lakosságának. Nem lész kisebb hazám, nem egy arasszal sem. Úgy fogsz tündökölni, mint régen, fényesen. A kenyér hangját hallom én, az apám szavát vallom én. Bárki vessen követ rám, ez itt az én hazám. A mezők útját járom én, a gyárak súlyát hordom én. Bárki vessen követ rám, ez itt az én hazám. Széles a föld, magas az ég, mérföldes csizma sem elég, de egy csepp föld vár mindig rám, ez itt az én hazám. Szép szavát jelented, ó hazám. Széles a föld, magas az ég, mérföldes csizma sem elég, de egy csepp föld vár mindig rám, ez itt az én hazám. A vigaszt a száz kudarc után te nyújtod, ó hazám. Az én hazám.